Hát sokat beszéltek már róla, de Józsi, ez tényleg nagyon nagy. Nagyon nagy. A bevonás az nagyon hatásos. És nagyon csúnya. Itt megy el mellettünk, hát, és nem egy hájpacni, tehát nem. 170 kg szintiszta izom. Egykori amerikai futballista volt, aki 2002-ben kóstolt bele a K1-be, meg mindenféle más ketrecharcba. Verték őt már meg, vannak szép győzelmei is, de ma jó lenne, ha megint vereséget szenvedne. Igen, többek között az Ernestót is egyszer meg, sőt azt mondjuk kétszer ebben az Ernestót. Tehát volt egy-két nagy talpa az övében. Hát szó szerint nagy fába vágta a fejszéjét, egy hatalmas fába. A mi fiunk, Kunkli Tivadar, aki ugye hát tavaly már hivatalosan egyszer visszavonult, de mégis egy ilyen kihívásnak nem tudott ellenállni, és 46 évesen úgy gondolta, hogy alig 70 kilósan lehet esélye Bob Sapp ellen. Óriási felkészülést hajtott végre, heti 5 edzés, naponta 2, és hát próbált olyan ellenfeleket keresni, akik méreteikben hasonlítottak Bob Sappre. Például a 152 kilós Kristóf Sándor, illetve a 110 kilós Juhász Dávid próbálta megizzasztani Kunklit. Te beszéltél gondolom vele a mérkőzés előtt, mi lehet a győztes taktika, mit kell csinálni egy ilyen monstrum ellen? A Kunkli arra fog törekedni, hogy minél közelebb menjen az óriáshoz, mert próbálgatták edzésen nagy emberekkel, hogyha mindig próbál eltáncolni, akkor esetleg elérheti, és itt egyetlen egy ütés vagy rugás végzetes lehet. Abban bízik a Tivadar, hogyha közel megy hozzá, akkor Eldragona nem tud ütni-rugni. Tivadar meg nagyon szívós, tehát ő ha kell egy oroszáig is bír csimpasztori, birkozni, ütni, vágni, úgyhogy... meg a küzdőfelekkel. Bob Sapp 37 éves. 37 éves az amerikai. 194 cm magas. 38 mérkőzést vívott, 21 győztesen. Kétszer is megverte Ernesto Hustot, a korábbi K1-es világbajnokot, tehát tényleg komolyan kell venni. Hiroshimában. In the blue corner, Bob the Beast Sapp. Nincsenek menetek, tehát nincs időkorlátozás, lehet használni a térd mellett a könyököt is, tehát majdhogy nem egy igazi ketrecharcot látunk majd. Kunkli Tivadar pedig egy igazi élő legenda, 390 meccséből csak egyet veszített el Kató Mihályjal szemben. 390 mérkőzést vívott eddig, 389 egy győztesen, még kimondani is választott. És bevállalta ezt a meccset. Tehát Magyarországon egy kezünkön meg tudnánk számolni, hogy hány 70 kilós honfitársunk vállalta volna ezt be. Nem kéne még egy kezet sem. Kunkli, aki egy nagyon jó kötésű 70 kilós tájboxos, de hát a másik oldalon egy igazi hegyomlás. Egy hústorony, aki nem igazán képzett, de hát azért sok minden ragadt Bob Sappre az elmúlt években. Tud ő rugni, tud ő ütni. Bízunk benne, hogy a Tivadar kifárasztja az első két-három percben, ha nem kap egy nagy ütést vagy rugást, akkor a Tivadar is meg fogja verni. Hogy az első 2-3 perc a kritikus, ezt kell valahogy átvészelni, nem fog eltáncolni, nem fog elfutkározni Bob Sapp elől, és ha az óriás kezd fáradni, akkor jöhet ő. Érdekes meccs lesz. Hát az biztos. Én azt gondolom, évek óta nem vártak ilyen mérkőzést. Ekkora csinnadrattával tesz. Na jön tehát Bob Sapp és Kunkli Tivadar egy K1 mérkőzésen. Sapp azonnal ráveti magát a magyarra. Ugye azt mondta, hogy elfogyasztja, hiszen bolond Kunkli bevállalta ezt a meccset, mert idősebb is, és 100 kilóval könnyebb. Igen, és Tivadar már csinál is, amit mondott. Csimpaszolja a Bob Sappre. A Bob Sappre tartani kell Tivadart, és ettől fárad, és ezt mindenki tudja, hogy a Bob Sappnak nem sokáig bírja. Nem rossz. Ez jó ez a taktika. Tivadar meg fogja verni, hogy ha így marad pár perc múlva, Bob Sapp nem fog levegőt kapni, és a Tivadar azt csinál, amit akar. Egészen hihetetlen képeket látunk. Ott van egy térd. És lenn van Bob Sapp. Lenn van a padlón. Mi történt vele? Elküldik Kunklit a semlegesbe, csak úgy lehetne számolni. Rázza a fejét. Rosszul esett? Megrándult valamiért? Rosszul esett, neki biztos. És bedobtak valamit, megdobják a bírót, hát ezt nem kellett volna. És a sarokba küldik, mi van? Ezt nem hiszem el.
Többen csend az arcokon. Mehet tovább. Mehet tovább. Ezt nem értettem, mi történt. Itt mögöttem megőrülnek, főleg a hölgyek is, és megint lenn van. A földharc nincs, ne felejtsük el, tehát ha föltápászkodik az amerikai, akkor nem tudom, mi történt vele. Ezt a 170 kilót mozgatni is nagyon nehéz. Ott van a könyökös. Jaj, vigyázz, mi? Vigyázz! Tivadar. Kiesnek a ringből, hihetetlen! A bírót is elküldön, a boxer megőrült. Én azt gondolom, hogy teljesen elveszítette a célnát. Itt a háttérben a nézők is majdnem összeverekednek. Nehogy botrány legyen. Nehogy botrány legyen. Csak nem lesz belőle. Tivadar nagyon jól csinálja, nagyon jól csinálja, amit csak kész. Vége! Egy könyökös. Ezt vártuk. Vége, lekönyökölte, vége. Vége, Bobszepnek vége van. Ennyi volt. A bestia lefeküdt. Tivadar megcsinálta. Nem fog fölkelni. Véget ért a mérkőzés. Tivadar megverte a 100 kilóval nehezebb Bobsepet. A csoda realitás. Hát erre nem tudok mit mondani. Tivadar nagyon-nagyon jó, nagyon ügyes, azt csinált, amit mondott, de a Bobsepet most egy kicsit talán csalódtam. Mindenki tudta, hogy ez egy rövid és megrázó dráma lesz. Hát vagy így, vagy úgy. Tehát valakinek itt a padlón kellett végeznie. Bobseptől kérdezik meg, hogy akkor most mi van. Bobsep nem akar felállni. Kár lenne már fel, mert nehéz levin a ringből. 170 kilót nehéz cipelni. Ez egy sporttörténelmi mérkőzés mindenféleképpen. Tudtuk, hogy show lesz. Sokan csóválták a fejüket, hitetlenkedtek. Azért bíztunk benne, hogy tovább tart. Hogy egy ilyen párosítást eleve őrültség összehozni, ekkora súlykülönbséggel. Tivadar nagyon okos. Kunkli megcsinálta. Ő bízott benne, hogy ha más nem, kifárasztja az ellenfelét. De nem kell kifárasztani. Hát ilyen különbség nagyon volt más küzdősportban szerintem. Olyan volt, hogy például a thaiföldi Conor Singh neki ment egy 50 kilóval nehezebb. Igen, 100 kilós embereket, 70-75 kilósan megvert 100-110 kilós embereket. 100? Na nézzük a lassítást. Mi történhetett az óriással? Egy könyökös. Ott van egy könyökös.